Filmes téma kimerítve. Inkább segíts. Miben? Nem örülök? Nem. Miben? A körmömet bal kézzel elég ügyetlen vagyok. Képzeld, Balázsán megint voltunk. Szexelni? Nagyon rákattantatok. Ja, nagyon király, jobb, mint a deszkázás. Sajnálatod, hogy a múltkor nem próbáltad ki. Már jöttnél velünk legközelebb te is. Minek, hogy nézzem, ahogy a Balázs... Kanos. Köszönöm. Így is sárgulok az hogy milyen főnyeremény van. Neked nem lehetne. Hát ja, úgyhogy szólj, hogyha szakítottatok. És mi van a Petivel? Mi lenne? Veri a faszát! Hát nem tudom. Kibékülhetnétek, akkor legközelebb 4-esben mehetnék. Szexelni? Figyelj, eleget szenvedett már szegény. Nem. Nem tudsz rám hatni. Ezeket a szemeket meg inkább tartogasd a f***nak. De nem vagy ennyire szívtelen. Adj neki még egy esélyt. Nem. Figyelj, eleget szenvedett már szegény. Nem. Sziasztok! Szia, bazd meg! Mi van, fáj a fogad? Á, csak a barátunk kapott egy jó nagy Szex? élettől. De most komolyan nem kéne elmenned fogorvoshoz? És mi van a Mindjárt visszahívjuk dr. Kanos. Gézát, aki szíves örömest kiveri a Faszát! Mi van? Nem a foga fáj, hanem az ág. Fasz. Találkozott Géza. Kurva!